Kérdések és válaszok Simon Parkeson első rész. Simon Parkes a Volt Spirit Radio havonta jelentkező műsorában rendszeres jelleggel válaszol hallgatói kérdésekre. Ezekből állítottunk most össze egy tematikus, sok témakört érintő, és az egyes témákat összefüggéseiben is látható összefoglalót. Számos, a blogon eddig még nem tárgyalt részlet mellett előkerülnek azok a témák is, amikről már sok szó esett a korábbiakban. Bízunk benne, hogy a most következő cikk hozzá tud majd tenni az eddigi ismereteinkhez. A jelenlegi emberi fajról. A földi emberiség mai, jelenleg ismert formájában körülbelül 210-250 ezer évvel ezelőtt lett megteremtve. Ez azt jelenti, hogy bár jóval azelőtt is éltek már emberek a bolygón, de az a verzió, az a végső verzió, amit ma látunk, ha a tükörben nézünk, ekkor telepedett meg itt. Ekkorra lettünk elég intelligensek ahhoz, hogy dolgozni tudjuk, viszont nem voltunk elég intelligensek ahhoz, hogy felszabadítsuk magunkat. Ha ma körülnézünk és látjuk, hogy mit tesznek a kormányaink és az emberek nagy része hogyan reagál erre, elfogadja azt, akkor láthatjuk, hogy ez mind a mai napig igaz. Ma is elég intelligensek vagyunk ahhoz, hogy dolgozunk, de nem vagyunk elég intelligensek ahhoz, hogy gondolkozzunk is. Ma is pontosan ezt csináljuk, nap, mint nap dolgozni megyünk, fizetést kapunk érte, de még mindig nem gondolkozunk. Az emberi faj ma ismert végső verzióját 210-250 ezer évvel ezelőtt egy reptilián frakció alakította ki. Azonban ezt megelőzően már körülbelül 2 millió évvel ezelőtt különböző földön kívüli fajok jöttek ide, rátaláltak az emberi fajra, megbügykölték a genetikáját, majd eltűntek. Aztán körülbelül negyedmillió év elteltével egy másik csoport érkezett, ugyancsak rátalált az emberi fajra, megint csak belebügykölt a genetikájába. Ez az egyik oka annak, amiért 12 szálú DNS-sel rendelkezünk, ugyanis számos különböző földön kívüli entitás által genetikailag módosítva lettünk. Ami a reptiliánok szerepét illeti, ők voltak az utolsó csoport, akik idejöttek és szignifikáns módon beleavatkoztak a genetikánkba. Ők voltak az utolsó biológiai faj, mely abba a pozícióba helyezte az emberiséget, ahol az ma is található. A mai emberiségnek nagyon-nagyon hosszú közös történelme van számos más, nemevilági létformával. A mesterséges intelligencia, az archónok viszont csak nem régiben érkeztek, tehát egyáltalán nem régóta jelentenek fenyegetést a számunkra. Ők azonban nem genetikailag próbálják meg megváltoztatni az emberiséget, hanem egyszerűen el akarják távolítani az embereket és robotokkal akarják helyettesíteni őket. Az első Homo sapiens, vagyis 210-250 ezer év óta most érkeztünk el hetedszer ahhoz a ponthoz, amit egészen 2012-ig még soha nem sikerült áttörnünk. A legutóbbi alkalommal a hippi mozgalom idején voltunk ebben a helyzetben, és az emberek nem is igazán tudják, hogy milyen közel voltunk ahhoz, hogy áttörjünk a rendszeren, de ez sajnos főleg a CIA beszivárgása miatt akkor nem sikerült és a hippi program végül ki lett siklatva. Egészen a 2012-es időpontig soha nem sikerült az áttörés, mert mindig rossz volt az időzítés és mindig idő előtt próbáltunk felemelkedni. Kik azok a földi emberek? Különbség van a fizikai test és az energialélek között. Rögtön meg kell értenünk azt, hogy ez két különböző dolog. Fizikai testet lehet hibridizálni, és így az egész sornyi nem földi eredetű gén tartalmazhat, ugyanakkor ezek nem fizikai, hanem energiagének lesznek. Ezek olyasmi változtatások, amik képessé teszik a testet bizonyos fajta lélek befogadására. Az emberek általában helytelenül használják az ember kifejezést, mert élhetsz úgy emberként ezen a bolygón, hogy közben mégsem vagy földi ember. Úgyhogy ez egy nagyon jó kérdés. Az én értelmezésem szerint a földi ember egy energialélek, amit az isteni forrás hozott létre, a teremtése után úgy döntött, hogy egyenesen a földbolygóra jön, majd inkarnálódik egy kisbaba testébe és megszületik egy fizikai testben. Mindez nagyszerű, csak hogy a bolygó jelenleg egy börtönbolygóként működik, és ha megérkezel ide egyenesen a forrásból úgy, hogy semmilyen más tapasztalatod nincs, mert nem szereztél korábban,
ezen a bolygón kívül, akkor nem lesz semmilyen összehasonlítási alapod, és az itteni helyzetet nem tudod összehasonlítani semmi mással. Így aztán, ha mondjuk a jelenlegi életedben egy politikus, vagy egy adóellenőr mond neked valamit, arra azt fogod válaszolni: oké, azt teszem, amit mondanak nekem, hiszen ők fontosabb személyek nálam. Ellenben viszont, ha miután az isteni forrás megteremtett téged és keresztül mentél egy másik dimenzión is, és csak azt követően kerülsz ide a földre, akkor már lesz egy keretrendszered, egy összehasonlítási alapod, ami alapján meg tudod ítélni az itteni helyzetet, és azt mondhatod: oké, valójában ez így nincsen rendjén, te hazudsz nekem. És az egész itteni helyzet nem jó így, ahogy van. Szóval a földi emberek nem hülyék, hanem csak naivak. Főleg azok az emberek ébredeznek, és azok tesznek fel kérdéseket, akik máshonnan jöttek. Lehetsz egy plejádi lélekkel bíró ember földi emberi testben, de attól te még plejádi lélek vagy, vagyis nem földi ember, mert a lelked az 5D-ből érkezett. Nagyon valószínű, hogy egy ilyen ember már ébren van. De azok az emberek, akik sohasem tesznek fel kérdéseket, és mondjuk igazán élvezik a munkájukat, ami egyáltalán nem baj, sok szerencsét hozzá, és azt mondják: igen, ez egy szörnyű világ, de hát mi tehetnék én ezzel? El kell mennem a szupermarketbe, meg kell csinálnom ezt-azt, meg kell vennem ezt-azt, meg kell néznem valamit, mert nagyon klassz volt, láttam a tévéreklámban, és nekem is kell egy ilyet szereznem. Nos, ezek valószínűleg földi emberek. Ők azok, akiket nem akarok durva lenni, de egy kicsit sokkolni kell, egy nagy-nagy fenékbe billentésre van szükségük, mielőtt azt mondanák: ho-ho, álljunk meg egy percre, mi folyik itt? Ők lesznek azok, akik majd vitatkozni fognak veled, hogy 9-11 pontosan úgy volt, ahogy azt elmondták nekünk. Ott voltunk a Holdon 1969-ben, meg ehhez hasonlók. Ők azok tehát, akik nem rendelkeznek előzetes összehasonlítási alappal, és éppen ezért ringatják magukat abban a hitben, hogy nem létezik olyan, hogy a hatalmon lévők hazudnának nekünk. Mi választottuk meg ezeket az embereket, természetes, hogy úgy viselkednek, ahogy kell. Hiszen miért hazudnának nekünk? Az a feladatuk, hogy segítsék az embereket, és mindent meg is tesznek ezért. Nos, ezt jelenti a naivitásuk. Ez nem hülyeség a részükről, hanem naivitás. Emberi érzelmek. Az emberi faj azért lett ilyen érzelmesre teremtve, mert ezt kérte magának. Kihívást akartunk, fejlődni szerettünk volna, és azt akartuk, hogy többek legyünk a húsnál és vérnél. Csodálatos dolgokat lehet megélni az érzelmek által, de ha nem megfelelően használjuk őket, akkor a legszörnyűbb dolgokat tudjuk létrehozni általa. Az emberi lény az egyik legfontosabb teremtmény az egész multiverzumban. Éppen ezért is annyira rossz, hogy a spiritualitásunk el van nyomva a reptiliánok által, hiszen ők nem rendelkeznek azzal a fajta spiritualitással, mint amivel mi. Az emberek messze sokkal több mindenre képesek, mint a reptiliánok. Úgyhogy azt kell mondjam, igen, különlegesek vagyunk. Lélektársak ikelángok. Az elmúlt életek emlékei sok esetben elkezdhetnek felszínre törni, általában apró töredékek formájában. Amint beazonosítod a származásod, a lélekcsaládod, vagy a lélekcsoportod, attól függően, hogy ki vagy mi vagy, megtehetsz néhány dolgot, ami újra össze fog kapcsolni téged a csillagcsaládoddal. Vannak bizonyos metódusok, amiket teljesen én magam sem értek, amikkel előhozhatók elmúlt életek emlékei. Olyan életeké is akár, amiket nem ezen a bolygón éltél le. Ehhez azonban olyan helyzetben kell lenned, hogy képes legyél megbirkózni ezzel, mert ugyebár nem mindegyikünk volt Kleopátra vagy Napóleon az elmúlt életei során. Sokaknak jóval egyszerűbb életek jutottak, például szolgálók voltak, akikkel kellemetlen események is megtörténtek, például elvágták a torkukat, stb. Vagyis nem csak elbűvölő élményeink voltak korábban, és előjöhetnek olyan emlékek is, amiket nem különösebben jó érzés felidézni. Éppen ezért a fejlődésünkben el kell érnünk egy bizonyos szintet ahhoz, hogy ezzel meg tudjunk birkózni és tanulni tudjunk az előtörő emlékekből. Előjöhetnek emlékek olyan emberekről is, akikkel kapcsolatban éltél más életidőkben.
Kapcsolatban voltatok, és amikor ebben az életetekben találkoztok, érezni fogod, hogy nagyon erős kapcsolat fűz össze benneteket. Ők a lélektársak, vagy más néven ikelángok. Az én nézőpontom szerint a lélektársak csak is akkor kapcsolódhatnak újra, ha a spirituális megértés ugyanazon szintjén állnak. Vegyük például azt az esetet, amikor szerettél valakit mondjuk 500 évvel ezelőtt. Teljesen egyenlő szinten álltatok, majd mindketten újra inkarnálódtok a földbolygón, és egyikőtök nehéz időkön megy keresztül, esetleg belekeveredik valamibe, ennek következtében a spiritualitása lecsökken, és ettől kezdve nem vagytok kompatibilisek egymással. A következő 300 év során mindketten újra és újra földre inkarnálódtok, de sohasem találkoztok. És aztán az a személy, aki lesüllyedt, újra elkezd visszakapaszkodni, és újra elértek egy olyan pontot, ahol mindketten egyenlő szinten álltok, és ekkor találkoztok. Sokszor előfordul olyan találkozás, amikor csak az egyik fél van tudatában a kettőjüket összekötő kapocsnak, és ez nagyon fájdalmas lehet, mert adott esetben akár több 100 év után talál rá a lélektársára, és bár ő nagyon szeretne kapcsolódni, de a másik fél nem ért az egészből semmit. Ezért mondom azt, hogy mindkét félnek a spirituális megértés egyenlő szintjén kell állnia, és jelenleg ez a folyamat zajlik a bolygó mindenfelé. Az emberek újra felfedezik lélektársaikat és ikerlángjukat, és ennek a lélekrezonanciának olyan hatása van, amit a legtöbb ember nem is ért, pedig hatalmas, jótékony hatással bír az egész bolygóra nézve, mert végső soron ez a dolog a szeretetről szól. A szeretet az egyetlen energia, amiből a rossz fiúk egyetlen cseppnyi energiát sem tudnak kinyerni. Mindegy, hogy mennyi húzallal próbálnak ledrótozni, egyetlen voltnyi energiát sem fog biztosítani a számukra. Ez lesz az az energia, ami felemeli és megváltoztatja a bolygót, és megfosztja a gonoszokat a táplálékuktól. Indigó gyerekek, csillagmagok. A bolygón mindenki fontos, mindenkiben megvan a lehetőség a jóra. Néhányan messzi helyekről származó tudással érkeznek ide, ráadásul van egy tervük, és megvan a képességük is ahhoz, hogy ezt a tervet végrehajtsák. Indigó gyerekeknek, csillagmagoknak szokták nevezni őket, általában ezeket a kifejezéseket szokták rájuk alkalmazni. Első link. Sokszor félek attól, hogy ez a fajta címkézés is csak újabb szakadásokhoz vezet, mert akármerre megyek előadásokra, találkozókra, ezt lehet látni a New Age-es körökben. Én indigó gyerek vagyok, te viszont nem, én már felébredtem, te meg még nem, stb. Ezeknek az embereknek inkább a szemünk előtt zajló küzdelemre kellene koncentrálniuk. Ha össze tudjuk hozni ezeket a gyerekeket, akkor rendkívül hasznos energiákat indíthatunk útjára. Ezért próbálja a negatív elit azonosítani és eltávolítani őket, vagy éppen démoni entitásokat küld rájuk. Ha meg tudjuk óvni ezeket az embereket és meg tudjuk oldani azt, hogy együtt dolgozzanak, akkor nagyon erős energia jöhetne létre, mert ők együttesen nagyon erősek lehetnek. Szóval egy valódi küzdelem zajlik, nem csak a bolygón, hanem a földön kívül is. Az indigó gyerekek, csillagmagok közül nagyon sokan a 4D-ből érkeztek. Nem mondom azt, hogy mindegyikük, de a legtöbbjük igen. És ennek nagyon egyszerű oka van, méghozzá az, hogy sokkal egyszerűbb valakinek a 4D-ből megérkezni ide és felvenni a 3D-s rezonanciát, mintha az 5D, 6D, 7D-ből érkezne, mert ebben az esetben az egész itteni valóság egy hatalmas sokként fogja érni. Nagy sok ember rendelkezik nagy tudással közülük, sok tudást hoztak ide magukkal, amit nekünk csak megfelelőképpen kell használnunk és szolgálatba állítanunk. A lélek családjuktól függően nagyon sok lélek jön ide a bolygóra azért, hogy egy személyes utazáson vegyen részt, de nagyon sok esetben néhány lélek azért inkarnálódik ide, hogy igen magas szinten befolyással legyen az itt zajló dolgok menetére. Vagyis ha mondjuk mantid, reptilián vagy éppen plejádi lélek vagy és idejössz, döntéseket hozol arról, hogy mit és hogyan akarsz csinálni, akkor ennek a döntésnek egy valóságon, illetve eldimenzión kívül ható energiahatása is lesz. Ilyen döntések következtében ezek a lelkek képesek hatással lenni és változtatni tudnak azon, hogy az egyes fajok hogyan tekintenek egymásra.
Ez az egyik fő pont például a reptilián reinkarnációs vonal esetében is, hogy sokan közülük megpróbálnak ide inkarnálódni és erőfeszítéseket tenni, hogy ezzel is megpróbáljanak hatni és megváltoztatni azt az irányvonalat, amin a fajuk idáig haladt. DNS szálak és dimenziók. A DNS szálak száma nem a dimenziók számával van kapcsolatban. Vagyis egy 4 szálú DNS nem azt jelenti, hogy az a 4D-hez kapcsolódik, illetve egy 9 szálú DNS sem azt jelenti, hogy a 9D-vel lenne kapcsolatban. A DNS szálai ugyanis a csillagcsaládokra vonatkoznak, olyan földön kívüli humanoidokra, vagy humanoid-szerű lényekre, akiknek köze van az emberi fajhoz és szerepük van a földön élő emberek genetikájában. Jelenleg nincs harmadik fizikai szál a DNS-ünkben, mert ezt körülbelül 220 000 évvel ezelőtt elvette tőlünk egy reptilián csoport és pusztán 2 fizikai DNS szálat hagyott meg a modern ember számára. Ez eléggé intelligensé tett minket ahhoz, hogy nekik dolgozunk, de egyben biztosította azt is, hogy ne legyünk annyira okosak, hogy átlássunk a fájtlon. Ha ma bemész a városba és végig sétálsz a fő utcán, láthatod, hogy az emberek többsége pontosan így tesz, és tulajdonképpen ma is ez a helyzet, nem látunk át a fájtlon, mert más dolgok miatt kell aggódnunk. Csak azok képesek némileg többet meglátni, akik több DNS szálhoz tudnak kapcsolódni. Léteznek portálok, amik ugyanabba a dimenzióba vezetnek, más portálok pedig átvezetnek egyik dimenzióból egy másikba, és a portáloknak ki- és belépési pontjaik vannak. Alapvetően minél magasabb dimenzióba lépsz, a fény és hanghullámok annál gyorsabbak lesznek, és a fizikai tested is egyre kevésbé organikussá válik. Ha például az 5D-ben vagy, akkor elég szilárdnak érzed magad. Ha viszont valaki a 3D-ből lát meg egy 5D-s lényt, akkor olyan, mintha egy aurát látna körülötte. Ha átléped a 6D és a 7D közötti varázslatos határt, akkor egyre kevésbé organikussá válsz és elkezdesz olyan formát felvenni, amire sokan fénytestként hivatkoznak. Így ha mondjuk egy 3D-s lény meglátna egy 9D-s lényt, akkor egy aranylóan ragyogó fényt látna, ugyanakkor ez a lény a saját dimenziójában magát sokkal fizikaibbnak látná. Vagyis a 3D-s agyunk másképp érzékeli a felsőbbi dimenziókból érkező fizikai, de kevésbé organikus felépítésű lényeket és sokkal inkább energiaalapú testeket illetve formákat fog látni. Lélekjellemzők szkennelése. A nyugati világban és valószínűleg más országokban is, de az angolul beszélő országokban egészen biztosan minden újszülött gyermeket úgymond leszkennelnek, és megállapítják róluk, hogy fenyegetést jelentenek-e az elit számára vagy sem. A felvilágosult emberek közül bizonyára már sokan tudják, és nem lepi meg őket az a tény, hogy a leszülető lelkek a legtöbb esetben szándékosan jönnek ide, a legtöbb esetben. Minden ember lelke más és más rezonanciával rendelkezik, amit ki lehet mutatni, és ha mondjuk 15-ször, vagy 16-szor visszajöttél már erre a bolygóra, akkor rajta leszel egy bizonyos listán. Mert bár a fizikai tested minden esetben más és más volt, de a lelked energia rezonanciája ugyanaz, mint 100 000 vagy 1 millió évvel ezelőtt volt, és ez pedig kimutatható. Úgyhogy ezt az energia rezonanciát észreveszik és azonosítják, pontosan úgy, ahogy a földi bűnüldöző szervek új lenyomatot vesznek a gyanúsítottaktól. Születésünkkor kellemetlen módon egy egész sor dolgot elfelejtünk, és bár erről te nem tudsz, de ha előző életeidben mondjuk ide küldtek téged egy űrhajó fedélzetén, hogy hajts végre egy katonai akciót, és repülj bele egy ellenséges űrállomásba úgy, hogy abban nagy károk keletkezzenek, akkor a jelenlegi életedben is fenyegetést fogsz jelenteni az elit számára. Mert ez nekik azt jelenti, hogy bizonyítottan fel vagy készítve, és hajlandó is vagy arra, hogy közvetlen akciókat hajts végre és harcolj ellenük. Annak érdekében, hogy a rossz fiúk minimalizálják ezt a veszélyt, rendszeres jelleggel leszkennelik az újszülötteket és lélekolvasást végeznek rajtuk. E folyamat kijátszása érdekében jönnek ide az úgynevezett belépők, walk-ins. Akik esetleg nem tudnák, hogy miről van szó, azoknak elmondom, hogy a belépő olyas valakit jelent, akinek az élete egy bizonyos pontján megváltozik a lelke,
vagyis a testet eredetileg lakó lélek távozik és egy másik lélek költözik bele. Az egész jelenség lényege, hogy ezáltal kijátsszák a pszichikus lélekolvasók figyelmét. Szóval emberi testbe inkarnálódsz, megszületsz egy kórházban is mondjuk 3 napos vagy éppen, amikor valahol egy fekete mágus, aki nyilvánvalóan vagy a reptiliánok, vagy a mesterséges intelligencia szolgálatában tevékenykedik, megnézi, hogy milyen lélek inkarnálódott a testedbe. Ha földi ember vagy reptilián lélek vagy, azzal semmilyen problémájuk sincs. A problémák akkor kezdődnek, ha más valakit találnak a testben. Szerkesztő, ilyenkor következhet aztán az implantátumok behelyezése, a dzsinnek, vagy démoni entitások rászabadítása, vagy mondjuk egy gyerekkori jó barát, esetleg egy csinos feleség férképében oda helyezett reptilián felügyelő, akik holtodiglan holtomiglan, gondoskodni fognak róla, hogy a csillagmag élete pokolá változon. És az általa kapott feladat lehetőleg soha ne legyen elvégezve. Szerkesztő vége. Ha a gyermek 5-10 éves lesz és mondjuk halálközeli élményben lesz része, vagy csak egyszerűen a testét lakó lélek helyére egy másik, például egy plejádi lélek, költözik, akkor ez 5-10 év előnyt adhat a gyermeknek, mielőtt újra leszkennelnék. Az emberi gyerekek rendkívül kiszolgáltatottak és nagyon erősen függnek a szüleiktől, így a 10 éves korukban már kicsit nagyobb bacskák és nagyobb esélyük mutatkozik arra, hogy képesek legyenek megvédeni magukat. Az elit gyerekei, illetve azok a gyerekek, akik majd képesek változást hozni a világba, különböző helyekre inkarnálódhatnak. Leszülethetnek mondjuk katonai családokba, akik védelmet tudnak biztosítani a számukra, nagy hatalommal bíró politikus vagy vagyonos családokba, ahol a szülők a vagyonukat arra használják, hogy megvédjék a gyereket, vagy pedig beszülethetnek teljesen átlagos családokba is, ahol semmilyen feltűnést nem keltenek. Szóval, az emberi testünkben nem csak találomra inkarnálódunk, és nem az alapján döntünk, hogy hú, de nagy buli lesz ebbe vagy abba a családba megszületni, hanem előre ki van választva, és megállapodások előzik meg, mielőtt a tényleges leszületés megtörténik. Ez egy játék, és a szónak nem a jó értelmében véve. Ez egy hatalmas sakkjátszma, ahol az egyik oldal folyamatosan szkenneli és vizslatja a leszületőket, és megpróbálja hatástalanítani, kivenni a játékból a ránézve veszélyes elemeket, vagyis azokat a személyeket, akik problémát okozhatnak neki. A másik oldal, a jó oldal pedig folyamatosan próbálja legyőzni a fekete mágusok lélekolvasó képességeit, és megpróbálja lejuttatni és behozni ide a maga embereit, csillagmagokat, mindegy igazából, hogy minek hívjuk őket még éppen időben, mielőtt észrevennék őket. És ez így megy már a babiloni idők óta. Előfordulhat olyan is, hogy egy energialélek rejtve marad, abban az esetben, ha nem akarja, hogy ezek a külső erők felfedezzék. Ha mondjuk plejádi vagy lírai lélek vagy, aki egy földi emberi magzatba inkarnálódik az édesanyja hasában, akkor elképzelhető, hogy életed során feladatot kapsz, amiről lehet, hogy jó darabig nem is fogsz tudni. Viszont olyan is lehet, hogy tudsz róla, de nem akarod felhívni magadra a figyelmet. Január óta 3 olyan embernél végeztem lélekolvasást, természetesen az előzetes engedélyükkel, akiket teljesen üresnek találtam, vagyis nem kaptam vissza tőlük semmiféle bejövőjelet. Ez egy védelmi mechanizmus. Amikor fekete mágusok, akik egyébként a legtöbb esetben maguk is súlyosan traumatizált és sérült lelkek és gonosz szándékú emberek szkennelik le az ilyen embereket, ugyanúgy nem kapnak tőlük vissza semmilyen jelet. Szerkesztő, Simonnak egy korábbi interjúja alapján talán érdekes lehet megjegyezni azt is, hogy illuminátus vérvonalakba is szoktak ilyen lelkek megszületni, nyilván egészen hatalmas kockázatot vállalva ezzel. Ezek a lelkek leszületve abszolút a frontvonalban találják magukat, és amolyan beépített emberként működnek, hatványozottan fontos feladatokkal. Ők is egyfajta tűzfallal rendelkeznek illuminátus boszorkányok pszichikus szkennelés ellen, ami megvédi őket, és olyan beépített kódokat hordoznak magukban, amik csak abban a bizonyos életkorban aktiválódnak náluk, amikor neki kezdhetnek tényleges feladatuknak. Szerkesztő vége. Alapjában véve egy energialélek nem akar elbújni, nem akarja azt, hogy a test ne legyen tudatában a léleknek egészen addig, amíg azt nem érzi,
hogy az adott személy testének organikus részében nem lehet megbízni. Más szóval, ha a személy visszautasítja azt, hogy kicsoda ő valójában, akkor az energialélek nem akar kommunikálni az organikus aggyal, hanem várni fog egészen addig, amíg a személy 10 évvel idősebb lesz és olyan helyzetbe kerül, amikor már képes lesz megérteni a helyzetét, és ekkor megindulhat a kommunikáció. Általánosságban véve tehát egy energialélek azért marad ilyenkor rejtve, mert az illetőnek feladata van itt, viszont még nem áll ami készen arra, hogy azt elkezdhesse. Így aztán egészen addig a pontig úgy fog tűnni, mintha földi ember lenne. A földi ember, ahogy arról korábban beszéltünk, egy energialélek, isteni teremtmény a forrásból, aki a földre inkarnálódik először, mindenféle előzetes összehasonlítási alap nélkül, majd leszületve hazugságokkal kezdik bombázni, tévé, zene, politikusok, stb., és az organikus testén keresztül elkezdik kontrollálni. Ha viszont egy másik frekvencián, vagy másik dimenzióban kezdte meg az inkarnációit, és csak azután kerül ide, akkor rendelkezni fog egy biztonsági hálóval, és lesz egy beépített hülyeségmérője is, amivel a földi emberek nem rendelkeznek. A legtöbb alvó ember itt a bolygón egyszerűen azért nem ébredt még fel, mert földi ember. Implantátumok. Implantátumokat elsősorban pszichikus képességekkel rendelkező és spirituális emberekbe helyeznek el olyan sátánista körök tagjai, akik démonikus és archontikus erők befolyása alatt állnak. Ha például van egy olyan egyén, aki gyógyító, jövőbelátó képességekkel van megáldva, és ezeket a képességeket jó cél érdekében használja, akkor vagy a sátánista csoport, vagy a mesterséges intelligencia meg fogja próbálni megállítani őt és megakadályozni, hogy elérje a teljes potenciáját és ne tudja kibontakoztatni a képességeit. Nagyon-nagyon sok ember rendelkezik implantátumokkal, és ebben az esetben nem fizikai implantátumokról, fém vagy műanyag hipekről beszélünk, hanem energiaimplantátumokról. Az emberiség mindössze körülbelül 7 éve képes arra, hogy energiaimplantátumokat helyezen emberekbe, egészen addig csak fém vagy újabban műanyag implantátumokat használtak. Ezek arra szolgálnak, hogy általuk kontrollálni tudjanak valakit, vagy pedig, egy szeizmográfhoz hasonlóan, megpróbáljanak adatokat gyűjteni az adott személy agyműködéséről, energiaszintjéről, miközben az bizonyos feladatokat, műveleteket végez. Az implantátumok nagyon sok célra használhatók. Sokaknak a kezébe, lábába van beépítve, ezek általában kontrolláló implantátumok. Van, akinek a hátába, vagy gerincébe építik be, ezek inkább megfigyelő célokat szolgálnak és fémből vagy műanyagból készülnek. Az energiaimplantátumok viszont az auramezőben vagy az alá vannak behelyezve, általában a csakrapontok vagy a fej köré. Ez nyilvánvalóan eléggé bonyolult téma, és általában az energiaimplantátumok eltávolítása sokkal könnyebb, mert amikor a legtöbb sebészorvos megtalálja a betegben a fizikai implantátumokat, akkor azt mondja, oké, én ezt nem tudom eltávolítani. Az orvosok többsége, ha rátalál ilyen implantátumokra, csak annyit lát, hogy azt egy igen nagy hatalommal bíró valaki tehette olta. És mivel nem tudják eltávolítani, a páciensek ilyenkor az elithez tartozó szervezetek segítségét szokták kérni, mivel nagyon kevés ember van kellően felkészítve arra, hogy implantátumokat távolítson el. Cikk folytatása a második és harmadik linken hallható.